A járványhelyzet sajnos nem teszi lehetővé azt, hogy személyesen egy ünnepélyes rendezvény keretében találkozzunk, ezért arra gondoltam, hogy így videón keresztül szeretnék néhány gondolatot megosztani. Az idei évben a törzsgárda jubileumokat ünneplő kollégák több mint 10 éve itt dolgoznak a vállalatnál. 10 év egy munkahelyen. Azt hiszem, hogy ez már önmagában sem mindennapi teljesítmény. Főleg ha arra gondolunk, hogy a statisztikai tudásom szerint ma Magyarországon körülbelül 4 és 5 év között lehet az egy munkahelyen eltöltött idő. Nem gondoltam volna, hogy 30 évig itt leszek. Fiatalon el sem gondolkoztam azon, hogy én majd esetleg talán innen megyek nyugdíjba. Én nem terveztem soha, hogy egy cégnél 35 évig fogok dolgozni. Egyszerűen azt szerettem volna megvalósítani egész életemben, hogy olyan munkát végezzek, amit szeretek csinálni, és amivel hasznot hajtok mind magamnak, mind a szakmai környezetemnek. 10 éve vagyok itt a cégnél, és érdekes módon arra emlékszem, hogy az első hetemben megkérdezte valaki, hogy tervezem, mégis meddig maradok itt, és mondtam, hogy hát én nem megyek nyugdíjba. Ezen a helyen nagyon-nagyon sok okos ember gyűlik össze, rengeteg olajipari mérnök, PhD, doktor, és ezek az emberek engem iszonyatosan inspirálnak. Azt szeretem legjobban itt a logisztikán, hogy nincsen alá-fölé rendeltségi viszony, hanem partnerként tekintenek ránk a vezetők, és mindenkinek a véleménye és a gondolata számít. Sokszor nem is érezni, hogy egy multinál dolgozunk, holott pedig egy óriás gépezet része vagyunk. Én azért is nagyon hálás vagyok a cégnek, mert ez alatt a 10 év alatt rengeteg olyan lehetőséget adott nekem, amiben képes voltam arra, hogy fejlődjek, és folyamatosan kipróbáljam magam új területeken. Remélem, hogy lesz lehetőségem meghálálni mindazt a bizalmat, amit a cég belém fektetett, hogy fejlődhessek, és itt legyek, ahol most vagyok. A MOL-ban megvannak a lehetőségek a fejlődésre. 15 év alatt 4 pozíciót töltöttem be, minden 3-4 évben körülbelül. Számomra ez, hogy ez a fejlődési lehetőség fennáll, ez nagyon fontos. A MOL-os munkámat 2005-ben blogkezelőként kezdtem. Ez egy limitált tudás, aminek a megszerzése kötelező, de nem kötelező tovább fejlődni. Én mindig tovább tekintettem. Amikor lehetett, oda mentem a vezérlőben a folyamatirányító számítógépek előtt dolgozó kollégáimhoz, és mindig megkaptam a segítőkész válaszokat és tanácsokat. Utána vezérlő lettem én is 3 év múlva. Számomra nagyon fontos az, hogy hosszú távon számíthassak a munkahelyemre. Ez alatt a 15 év alatt a MOL által támogatott 2 diplomát szereztem, és egy üzleti angol nyelvtudást. Én azt mondom, hogy a mi korosztályunknak ez nagyon fontos. Biztos vagyok abban, hogy a kollégáink kitartásában döntő szerepet játszott az is, hogy a hozzátartozóik, családtagjaik, és itt munkahelyen a kollégáik, a teljes kollektíva, az számított rájuk. Mindig olyan csapatban voltam, aki összetartott. Tehát sose volt kérdés, hogyha valakinek valami munkája akart, nehogy Isten favágás vagy valami, akkor ment mindenki, aki nem volt műszakban természetesen. A munkatársakkal való kapcsolat az nagyon fontos ahhoz, hogy az ember jól érezze magát egy olyan munkahelyen, ahol naponta 12 órát eltölt. Ami miatt itt vagyok 30 éve, többek között az egyik az, hogy egy olyan társaságba kerültem be, akiket már nem tudnék itt hagyni. Az, hogy az ember 30 éve egy helyen dolgozik, abban nagy segítségére van az, hogy kikkel dolgozik együtt, milyen csapattal, nem csak munkahelyi szinten, de a privát életben is sokat vagyunk együtt, segítünk egymásnak. Nem csak a munkahelyen, vagy a céges rendezvényeken, hanem mi képesek vagyunk kivenni egy horgásztanyát egész hétvégére, vagy napokra. Amikor építkeztem, gyakorlatilag az egész műszak ott volt, ha szabadnapos volt, és ugye keverték a betont, húzták a vödröt, az ország bármely felében kapnék egy defektet, az biztos, hogy valamelyik kollégámat hívnám fel, és tuti, hogy ő azonnal indulna és segítene. Tehát nem csak egy finomítóban vagyunk képesek együtt dolgozni, hanem még a szabad időnkben is. A MOL számomra igazából egy nagy család. Számítanunk kell egymásra, egy csapatként kell dolgozzunk, másképp nincs megoldása annak, hogyha
különböző területeken valamilyen probléma lép fel. Mindenkinek tudnia kell a dolgát, és ez másképp nem működik, hogyha nem tartunk össze. Számomra ezt jelenti a MOL. A munkatársi kapcsolatokon kívül elég komoly barátságok is köttetnek itt a MOL-ban. Én is itt ismertem meg a férjemet körülbelül 15 éve, és már 13 éve házasok vagyunk. Az én feleségem is itt a MOL-nál dolgozik, és nekünk minden élmény, amit a MOL-nál van, az teljesen közös. Az év folyamán próbálunk több csapatépítő rendezvényt is szervezni, ilyen például a kolbásztöltés. Ugye volt olyan alkalmunk, ahol több mint 500 kg kolbászhúst töltöttünk be közösen. Ez régen elképzelhetetlen volt az, hogy ilyen sokan vegyünk részt egy ilyen csapatépítő rendezvényen. Van, hogy 80-an is kijöttek egy ilyen rendezvényre, hozták a gyerekeket, hozták a családot, és egy nagyszámú közösség jött létre. A nagyvállalati környezetben dolgozni, az mindenképpen valamiféle védelmet jelent munkavállalóként. Büszke vagyok arra, hogy a MOL-nál dolgozom, mert azért ez a cég nagyon sok mindenen ment keresztül az elmúlt 30 évben, most pedig azért a nehézségek ellenére is azért nemzetközivé vált, és ebben úgy érzem, hogy még talán nekem is van egy pici részem. Folyamatosan ér bennünket, mindig van bennünk egy félelem, hogy átalakításról van szó, és ez mindig nehézség, de mindig túlvészeljük és átjutunk rajta. Az elmúlt egy év mutatta meg igazán, hogy milyen jó együtt dolgozni. Amikor egy fél év otthon töltött karantén időszak után, találkozás nélküli időszak után újra találkoztunk a napokban, akkor jó volt újra és újra hallani személytől, kortól, nemtől függetlenül azt, hogy milyen jó egymást látni. Amikor a bizonytalanság vesz minket körül, akkor azt gondolom, hogy a stabilitás az, ami mindenképpen felértékelődik. A ma jubiláló kollégák ilyen szempontból is egyfajta példával, egyfajta mintával szolgálnak nekünk. Ők azok az alappillérek, akikre mindig számíthatunk. Amikor kútkezelőként dolgozni kezdtem a gyömrői töltőállomáson, 1995-ben elindult a budapesti tőzsde, akkor kaptunk egy hírt, hogy vásárolhatunk az akkor frissen induló budapesti részvénytőzsdén MOL dolgozói részvényeket 300 forintos jegyzésáron, de mi akkor ebben nem hittünk, és nem gondoltuk, hogy ez a 300 forint, ez még többet is fog élni. Körülbelül 10 év múlva az akkor már 3000 forinton kibocsátott MOL részvényekből természetesen mindenki kezét törve jegyzett. Majd később értesültünk arról, hogy az ÖMV ellenséges szándékú felvásárlásba kezdett, és ez a korábban 3000 forintért vásárolt dolgozó részvény már 32 000 forintot is érhet, de egy pillanatig sem gondolkodtam, én sem és a kollégáim sem azon, hogy eladjuk vagy ne adjuk ezeket a részvényeket. Természetesen nem adtuk el, sőt inkább I Love MOL pólókba öltöztünk és abban jártunk, keltünk. És a benzinkutakon pedig I Love MOL matricákat árultunk vagy ajándékoztunk, amit a mai napig még felelni régebbi autóknak a hátvén. Azt is tudom, hogy itt a MOL-nál egy családon belül akár több generáció is dolgozik együtt. És nyilván ez a kötődés azért alakult ki, mert az idősebbek el tudták mesélni a történeteiket a fiataloknak. A történetem az 1950-es évekre húzódik vissza, ugyanis nagypapám a zalai olajmező fúrómestere volt, úgyhogy ő ültette el a családban az olajiparnak a szeretetét, engem is megfertőzött, úgyhogy itt vagyok a cégnél. Annak idején, mikor ide kerültem a TVK-ra dolgozni, a szüleim mindketten, édesanyám, édesapám is itt dolgozott, feleségem, ő is itt helyezkedett el, és még az öcsém is itt dolgozott. Apám is, ha jól emlékszik, 58-tól nyugdíjazásáig, ami 96 decemberre volt, ő addig végig egy helyen dolgozott. Én Zsanai vagyok, és 5 éves voltam 1979-ben, amikor Zsanán volt a gázkitörés, és én gyerekként nézhettem a nagy tüzet, és a mostani kollégáim között még vannak, akik ott voltak ezen az oltáson, tehát már találkoztam ott is velük, csak még nem tudtam. Édesapám gyermekként a tiszai hőerőműbe bevitt, és ott már csodálattal töltöttek el az óriási gépek, és innen is jött az iparnak a szeretete. Mentem vele, mentek vezetékkiváltásra, mentek haváriára, én ekkora kis gyerekként mentem vele, hát nagy élmény volt beülni az UAZ-ba, meg a Csepel
terepjáróba, meg ilyenekbe. Az az érdekesség, hogy most is mentünk vezetékkiváltásokra, majdnem ugyanazokat csináltuk, amit akkor gyerekfejjel láttam a nagy öregektől. Régen volt egy műjégpálya, ami híres volt arról, hogy nyáron is üzemelt, és nyáron lehetett rajta korcsolyázni, emellett még medencék is voltak, ahol úszni lehetett. Fiatalon ide jártam a műjégpályára korcsolyázni, úszni, majd később a családommal is itt folytattuk ezt a tevékenységet, a gyermekeim itt tanultak meg úszni ezen a területen. Régebben viccelődtek azzal, hogy a mi családunk ezt a céget privatizálni fogja, mert ugye édesapám dolgozott az állomásüzemben, szintén ott nagybátyám, és ugye én kerültem még oda, tehát csak az állomásüzemben dolgoztunk hárman a családból, gyakorlatilag mondhatom azt, hogy családi vállalkozás volt. A jubileumi évek viszont egyfajta felelősséget is jelentenek. Én itt konkrétan a tudás és tapasztalatátadás felelősségére gondolok. Számos olyan külső vagy belső képzési program van a vállalaton belül, ahol a tapasztalt kollégák oktatóként átadhatják a tudásukat. Azonban a nagy többség számára az igazán fontos tudásátadás az a történetek mesélésén keresztül valósul meg. Amikor ide kerültem a MOL Petrokémiához, akkor egy nyugdíjba vonuló kollégát váltottam, aki előtte egy életet töltött ezen a pozíción. Tőle tanultam meg a szakmát, mint kezelő az ipari víztisztítón. Egy kezdő kislány elindult valahonnan, aki gyűjti a tudást az évek és aztán az évtizedek során sok területről, gyűjti, kéri és kapja, és aztán eljut egy olyan pontra, amikor azt vettem észre, hogy hozzám jönnek kérdésekkel. Amikor egy csapattagja vagy, és valakinek segíteni tudsz a munkájában, azzal, amit te tudsz, és úgy megy ki az irodádból, hogy csillog a szeme, mert látja az infót, és megvan neki a tudás, akkor az nekem nagyon jó érzés. Édesapámtól tanultam, hogy ha valamit csinálsz, akkor azt jól csináld. És próbálom a fiatalokat, akik a céghez jönnek és tőlem tanulnak, valahogy így tanítani, hogy ők is így dolgozzanak, vagy ezzel a szemlélettel. Ha a nagypapámra gondolok, akkor eszembe jut, hogy lehet, hogy ez egy generációkon átívelő hagyomány, és egyszer majd az én gyerekem is itt fog dolgozni ennél a cégnél. Nem szabad elfeledkeznünk a családtagokról és a hozzátartozókról sem. Ugyanis ők azok, akik megteremtették azt a stabil hátteret, ami aztán lehetővé tette azt, hogy kollégáink sikeresen dolgozzanak itt a hosszú évek során. Legmélyebb elismeréssel szeretném megköszönni az idei évben jubileumokat ünneplő kollégáknak a szakmaiságát, az elhivatottságát és lojalitását, és mindazt a helytállást, amit az itt töltött hosszú évek során tanúsítottak. Köszönöm szépen nektek!